Az önkormányzati képviselő a nemzetben gondolkodás, a határvédelem és a szavazás fontosságát emelte ki. Így van, így gondolom ezt a mostani kérdés feltételét, a népszavazást. Én azt gondolom, hogy nagyon sokféle tartalmat kapott, nagyon sokféle irányzat próbált erre felülni, és próbál is felülni. Nekem azok a gondolatok támadtak ezzel kapcsolatban, hogy ha nemzetbe tudunk gondolkozni úgy, ahogy korábban egy nagyon, nem is olyan régen árvíz tekintetében hívás nélkül jött mindenki a gátakra, hívás nélkül jött dolgozni, megéreztük a veszélyt. Ez is egy hasonló veszély, és ezt sajnos nem sokan éreztük meg, csak néhányan, de én azt gondolom, aki ezt megérezte, az nagyon jól érezte meg ezt a veszélyt, ami nem csak most veszély, hanem a következő 5-10 évben is veszély lehet az országra, és azért a hazánkat csak úgy tudjuk megvédeni, hogyha ebben megpróbálunk egységes hangot adni arra vonatkozóan, mi hogy gondoljuk ezt az egész migráns kérdést. Most a kérdés csak arról szól, hogy kapunk-e valamilyen olyan föntről jövő kvótát vagy mennyiséget, amit mindenképpen számolnunk kell. Azzal részével most nem is foglalkozik senki, sajtó sem, hogy mennyire szolidáris Magyarország, mennyi bevándorlót fogadott már idáig, jelentős számban fogadott, és méltó körülmények között is próbálja a lehetőségénkhez mérten ellátni őket és segíteni. Korábban is voltak már ilyen jellegű állami tevékenységek, erről nem volt, ettől nem volt híres a sajtó. Tehát én azt gondolom, hogy ez a mostani dolog a hazánkról szól, és aki a hazában tud gondolkozni, az el fog menni szavazni október 2-án, és azt az X-et hozza be a nemre, ami jelzés az Európai Unió, illetve a brüsszeli vezetés számára, hogy nem lehet Magyarországot ilyen egyoldalú kijelentésekkel és kötelezésekkel semmibe venni.